Nógrádi Gábor, hogyan neveljük a nagymamát? A nagymamák átnevelése minden nevelési program közül a legegyszerűbb. Ez abból is látszik, hogy a feladat telefonon keresztül is elvégezhető, mely a kutyusunk, a cicánk vagy a szíriai aranyhörcsögünk esetében nem vezet célra. Vegyünk egy hétköznapi példát. Tegyük fel, hogy Diós puszedire fáj a fogunk, amit köztudottan a mi nagymamánk készít a legjobban ebben a naprendszerben. Mi a teendő? Egyszerű. Felhívjuk telefonon a nagyit, és elővesszük azt a hangunkat, amivel már 3 éves korunkban is kenhető állapotba olvasztottuk. Az igaz, hogy már 14 éves lakli marhák vagyunk, de a nagyszülőknek nincs időérzékük, ha az unokrájukról van szó. Mi mindig babák maradunk számukra. Egyszer a saját fülemmel hallottam, hogy egy izgő mozgó 15 éves lányhoz így szólt a nagymamája. Zsófika, nem akarsz a bilikére ülni? Baj lesz. Szóval felhívjuk telefonon a folytonos időutazással és a derekával kínlódó nagyit. Halló, szia nagyikám, jaj de jó, hogy hallom a hangodat. Hogy vagy? Nem fáj már a derekad? Majd megint megmasszírozom, jó? Telefonbeszélgetésünknek ennél a pontjánál a legtöbb nőnemű nagyszülő enyhén kocsonyás állapotba kerül. Vannak azonban szívósabbak is, akik az elmúlt évek tapasztalatai alapján netalántán arra gyanakodnak, hogy valami hátsó szándékunk is van a telefonálással. Lásd, Diós puszedli. Az ilyen nagyikkal még az is előfordulhat, hogy közbevágnak s megkérdezik. Miért nem látogattuk meg őket már 2 hete? Ilyenkor azonnal elő kell kapni a szegény, leterhelt, gyermek panaszai című pedagógiai példabeszédet. Imigyen, de drága nagyikám, hát te tudod a legjobban, hogy mennyit kell tanulnom. Dolgozatot írtunk töriből, matekból felmérő, felelés a félévi jegyért. 4-esre állok, de csak azért, mert a töki ki akar szúrni velem. Aztán angol, délután torna, a bevásárlás, meg a többi, meg a többi. Mindezt addig hadarjuk, míg nem a tanyi, mert teljesen megpuhul, és fogyasztható állapotba kerül. Azaz, át lesz nevelve, és akkor bármit kérhetünk tőle. Nem ismerek olyan unokát, aki ne találná meg a megfelelő hangot a nagymamájához, bármilyen nehezen is nevelhető az a nagyi. És ha mégis akad ilyen unoka, az nem érdemli meg a Diós puszeddit. Fogadják sok szeretettel a Pollak iskola a tehetséges ritmikus gimnasztikázó lányait. A ritmikus gimnasztika szakosztálya Dunakanyarban 2017. szeptemberében alakult. A Dunakanyar több pontján, így Tahitót falun is elérhetőek az edzések.
Több mint 200 gyermek vesz részt a foglalkozásokon, melyből 70 fő versenyeken is megméretteti magát. Mára több mint 170 éremmel büszkélkedhetnek, ezeknek közel 50%-a arany. Az első két produkcióban a kezdőcsapatok, majd zárásként a versenyző lánykák fognak bemutatkozni. Biztassák őket nagy tapssal, felkészítő tanár Baumann Loretta. Régebben más volt
években mindenki táncolt, és micsoda tánc volt, adtunk a szépet. Melír a hajban break, ez volt a lényeg, még most sem értem. És jött az este, egy videó diszkóban partner keresve, talpig festben, adtunk a szépet. Hogy mi történt velünk, azt még most sem értem. Én nem értem, nem értem már. 91-ben a telepeken úgy terjedt a még, mint a veszedelem. Én gondoltam, a magam oda teszem, én a kezemen pörgöksem meg a fejedet. A bányba akartak húzni, minket elevenem. Megbömbölt a magam, minden emeletem. Egyébben megnéztünk ezerszer egy jelenetet, és mindenki tudta a szerepeket. Egyszer csak robbant az innen iszkált, és az egész világnak azt mondtam, hogy úgy mondták, az állunk a földön maradt. A táncuktól haver ki sütött a nap. Egy cigi ketten felesbe, Éva vermúlt a kezembe. Rend volt mindig a fejemben, pedig 10 forint nem volt a zsebben. Mindenki más volt, a 90-es években mindenki táncolt. És micsoda tánc volt, adtunk a szépet. Melír a hajban break, ez volt a lényeg. Még most sem értem, és jött az este. Egy videó diszkóban partner keresve. Iskolánk életében kiemelt helyen van a hazaszeretetre nevelés, a nemzeti ünnepek és megemlékezések iskolai, községi szinten és a tanórák keretében is fontos szerepet játszanak. Bevezetőként Szmetana Moldva részlet a Hazám című ciklusból művet adja elő Berec Lili és Magonyi Boglárka fuvolán, felkészítő tanárok Csáki Judit. Ezután a Fábián Zoltán prózamondó verseny második helyezettje Argyelán László 6. B-osztályos tanulót hallgathatják. Gárdonyi Géza a Láthatatlan ember című regényéből fog egy részletet elmondani, felkészítő tanára Littner Andrea. Két táncprodukció következik, Mezőföldi eszközös a második A és második B osztályok előadásában. A szünet előtti utolsó szám pedig a harmadik A és harmadik B osztályok előadásában moldvai táncok lesznek, az Ördög és Angyal című koreográfia. Mindkét produkciót betanította Pukli Gabi táncpedagógus. A táncprodukciók között népdalok és gondolatok a hazáról címmel fogalmazások hangoznak el. Iskolánk készül a Dunakanyari Népművészeti Versenyre, mely április végén kerül megrendezésre. Sárközi Karikázó következik az iskolai népdalcsoport előadásában. Felkészítő tanáruk Kökényné Kravcsik Ibolya szolfés tanár. Gondolatok a hazáról a reformkor nagyjai tükrében. Pap Judit magyar tanárnő minden évben fogalmazást irat a 7. osztályosokkal arról, hogy a reformkor nagyjainak szellemében mit jelent egy mai diáknak a haza fogalma. A tanulók javaslatai és a tanárnő döntése alapján a két legjobb dolgozat az idei tanévben Horváth Gábor 7. B-osztályos tanulóé és Ziller Richard 7. A-osztályos tanulóé lett. Íme mit gondol egy mai diák a hazáról? Horváth Gábor írását Borzai Bence olvassa majd fel. A szünetben pedig szeretném kérni önöket arra, hogy tekintsék meg iskolánk diákjainak kiállítását. Rajzok az alsó tagozatosok szövései, tűzzománc, a redesign pályázat díjnyertes munkái, a fotópályázat képei és a kézműves szakkor munkái láthatók. Ez utóbbiak részt vesznek a Dunakanyar Népművészeti Versenyen április végén. Köszönettel tartozunk Bádonyi Kinga rajztanárnak, Princné Bérci Kriszta szakkörvezetőnek, Szemenyei Ágnes, Kubanekné Bence Hajnal tanítónőknek, Szántó Tünde tűzzománc szakkörvezetőnek. És kérjük tekintsék meg a művésztanárok kiállítását is, ahol az említett tanárok mellett Vegroszta Gyula alkotásai is láthatók.
Gárdonyi Géza, a láthatatlan ember, 50. fejezet, részlet. Ha lesz a maradékaim között, akit vagy kénytelenség, vagy az enyémhez hasonló elmebeli bomlás csatába visz, tudja meg, hogy a halál nem fájdalmas. A test már rohanásban elveszti csak nem minden érzékenységét, sem ütés, sem szúrás, sem vágás nem fáj, csak érintésképpen érződik. Ha meg halálos a seb, elkábulunk, mint ahogy minden nap is elkábulunk az elalvásunk előtt. Aki harcol, se nem érez, se nem gondolkodik. Csak akarata van. Ölök. Még védelmünk mozdulatai is csak gépiesek. Olyanok, mint amikor esünk, s kezünk előre mozdul, vagy ha szemünk előtt suhan el valami, behunyódik magától. De a legcsodálatosabb az, hogy a nagy ütések, nagy szúrások, nagy sebek nem fájnak. Kérdeztem mást is, akit olyan ütésért, hogy elájult belé, mindazt mondta, nem fájt. Mikor felúcsúttam, sötétes volt már. Csak a felhők hamvadó tüze világított még kissé a magasban. Fáztam. Hol vagyok? A mezőn még épp úgy viharzik a harc, mint amikor én abba hagytam, csak hogy távolabb. Menj döröge? Vagy a lovak dübörögnek? Nem voltak távol. Csak az én fülem volt elzsibbadva. Két döglött ló között feküdtem, hanyatt, vérsárban. A két ló háttal volt egymásnak fordulva. Fölöttem holttestek hevertek, de a fejem a lovak feje között szabadon volt, s így, mintha csak angyal bújtatott volna. A fejemet erőmtől telhetőleg megemelve füleltem a küzdők tombolását. Ezernyi, ezrek zűrzavaros, dühös ordítását, az acélok csattogását, lovak hörkölését, dübörgést, férfi rikoltást. A pokolban nem lehet rútabb zajgás. Közelednek? Nem. Távolodnak. Eszmélkedek. Hát még mindig nem győztünk. Győzünk-e? Miért szállt le Attila a küzdők közé? Ő a sátra ormán szokott állni, és hogy onnan nézi a csapatok küzdelmét, onnan kiáltatja meg a sátor alatt lóháton várakozó zoltánoknak, hogy melyik csapathoz micsoda parancsot vigyenek. A mérföldekre nyúló küzdő hadnak ő az agya, ő igazgatja a tagokat. Melyik törjön előre, melyik vonuljon vissza, melyik siessen a másik segítségére, merről, felől. Miért elegyedett ma a csatába? Thank you.
csókot adok is a legénynek. Barna legényt választok szeretőnek. Három alma egy tányérban, mint piros. A legénynek lányhoz járni nem tilos. Tilos volna, még akkor is eljárna. Még egy igaz szeretőre találna. Kis kertemben szedik a virágot, én is szakajtok róla. Azt mondja a kedves kis angyalom, hogy vigyek neki róla. Viszek neki, édesanyám, mert én szeretem. Ne mondják a kis öcsényi lányok, hogy én csak hitegettem. Udvaromban van egy rezgő nyárfa, földre hajlik az ága. Rászállott egy sárga lábú madár, mindig csak úgy sírdogál. Mindig csak azt sírja, ria, hogy gyárba vagyok. Bejártam az élesebb világot, szeretőt nem találok. Kislány arra való, este reggel csókra való. Én ültettem a rózsafát, már szedi le a rózsáját. Én szerettem szőkét barnát, más éli vele virágát. Te voltál szeretőm, nem más, ez sem belít a nyílomlás. Nyolc garasnak négy a fele, evett volna meg a fene. Nyolc garasnak négy a fele, evett volna meg a fene. Gondolatok a hazáról. Mi is az a haza? Van, akinek az ország, ahol él, de van olyan is, akinek az az ország, ahol született. A ház és a haza egy szóból ered. A haza a nemzet háza. Egy nemzet vagyunk, össze kell tartanunk, és nem szabadna egymást nézeteink miatt mentálisan, vagy akár fizikailag bántanunk. Nagyon sok ember megy el tőlünk külföldre, és ez bizony problémát jelez. Azt jelzi, hogy valamin változtatni kell. Ma Magyarországon nem él olyan ember, aki ne ismerne valakit, aki már nem itt élne. Én nagyon szeretem a hazám, nagyon sok dolog köt hozzá. A parlamenti látogatások, a hűlés a balatoni csillagos ég alatt, és Gellért helyről nyílő kilátás egész Budapestre. Lehet, hogy nehéz a megélhetés nálunk Magyarországon, de ha összetartunk, jobbá tehetjük az életünket. Harcolnunk kell az igazunkért, mint ahogy Kölcsey Ferenc, Vörös Marti Mihály, hogy a reformkor akármelyik hőse tette. Has, alkos, gyarapíts, és a haza fényre derül. Mondta Kölcsey Ferenc, ő hatott, alkotott, gyarapított, és a haza fényre derült. Gondolatok a hazáról, és a sírt, hol nemzet süllyed el. Sokszor elgondolkozom, amikor a tesómat visszük be Budapestre, hogy mennyire vagyunk még magyarok. Sokszor csak rápillantok egy táblára, és az első szó, amit meglátok, az angol de. Egyszer láttam egy épület tetején pár világító betűt. Valami csing-csung-csang volt odaírva. Visszafelé bemegyünk az osamba. Jól kezdődik, mondhatom. Szóval bemegyünk, és meglátok egy magyar terméket, és kíváncsi ember létemre meg akartam nézni az összetevőket. Sajnos még mindig nem tudom, mert rajta volt németül, olaszul, franciául, kínaiul, csak magyarul nem. Olyan is volt már velem, hogy meg akartam nézni a boltban, hogy mi merre van. Bor jobbra, kakaópor jobbra,
Walter, várjunk, mi? Ezt muszáj volt. Szóval remélem kapok a kérdésemre választ. Bár lehet, hogy már kaptam, csak japánul. Thank you.
Szeretnénk kérni Pukli Gabit a színpadra. A gyerekek ugyanis szeretnék megköszönni a munkáját, és azt, hogy ilyen fantasztikus táncokat és produkciókat tanított be nekik, és hogy mi ezt a gálán élvezhettük. Köszönjük szépen, egy kis szünet következik most, 15 perc, ami alatt lehetőségük van arra, hogy a gyerekek produkcióját is megtekintsék.